típusú közgondolkodó. Sziasztok! Szervusz, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm a meghívást. Na hát próbálom kerülni az aktuálpolitikai témákat, de hát nem megkerülhető az, ami Magyarországon történik aktuálpolitikai szinten, és persze, hogyha társadalomról akarunk beszélni, vagy lakosságról, ezt meg kitárgyaljuk, akkor nem tudom megkerülni a Magyar Péter jelenséget jelenleg sajnos. Na most én azt látom, az MZP, vagy Márki-Zay Péter jelenség óta, ami ugye viszonylag friss, 2 éves sztori, hogy ez a one man show jelenség nem igazán akar elmenni a társadalomból. Furcsa dolog, mert ugye előtte pártok voltak, pártprogramokkal, bár ez 2010 óta eléggé alába hagyott, de most már, mintha tényleg csak az lenne, hogy egy főhőst akarunk, egy messiást, és mintha ez lenne most a trend. És nem igazán akarna alábbhagyni a Márki-Zay Péter bukása ellenére sem. Te hogy látod ezt a helyzetet? Hát szerintem alapvetően nagyon-nagyon alacsony a bizalom a rendszer iránt, mármint demokrácia, mint rendszer, ami képes itt valamilyen típusú érdekérvényesítésre, ez iránt nagyon kevés a bizalom. Ami hagyományosan, tehát amíg egy ilyen rendszer működik, addig alapvetően a pártokon keresztül érdekérvényesítés tűnik logikusnak vagy jó útnak, mert akkor valójában akkor egy szervezetre adod a legitimációdat, hiszen abban, hogy ez a szervezet eléggé jól formálja magát, meg jó a stratégiája, meg ügyes emberek, szakembereket tud magához vonzani ahhoz, hogy végigvigyen valamilyen programot. De hát most nyilvánvalóan semmiféle program mentén nem akar a választó elköteleződni, ebben nem akar foglalkozni. Úgyhogy maradt a jelenségek, vagy a jelek harca. És ezek a jelek, ezek a szimbolikus rendnek, ezek az alakjai, mint Orbán Viktor és az ő általa generált, tehát ő maga, mint ideológiai jel, vagy szimulákrum, ezzel szemben csak egy ugyanilyen típusú jelet lehet elindítani. Szerintem a fontos különbség abban van a MZP-hez képest, hogy van még egy csalódás, és alapvetően szerintem az van, hogy annyira megnyerte a Fidesz az ideológiai egészpályás harcát, hogy ma már az emberek csak a Fidesz viszonyrendszerében tudnak alternatívát találni a Fidesz. Tehát, hogy valójában csak a Fidesz logikájából kieső ember lehet képes arra, hogy ezt a rendszert tudja opponálni. Ez a Saul Pál effektus. Igen. És valahogy nyilván az ellenzéket nem szívesen szidom, mert méltánytalannak érzem, rettenetesen kevés lehetőséggel, rettenetesen kevés forrással, de hát a szokásos önbizalomhiány az ellenzéki oldal részéről, hogy most nyilván egy ilyen típusú jelenségre egy önbizalommal teli, meg értékekkel teli ellenzéki közösség, az úgy reagál, hogy szia, hello, örömmel köszöntünk az ellenzéki közösségbe, erről a 15 dologról mi a véleményed, akkor most konfrontáljunk téged, kedves barátom, és akkor mehetünk együtt a harcba, tényleg vannak itt mindenféle ügyek, de hát nyilván most eljutottunk már addig a csalódás pontig, hogy valójában ugye az a megélés, ugye az első lépés a Orbán rendszer leváltása, és ezért tehát ez a nulladik pont, és utána lehet majd újra ideológiákról beszélni, meg programokról, kb. Ez a setup. Magyarul teljesen mindegy, hogy kivel, mivel, milyen formában, de együtt kell működni akármilyen szereplővel ahhoz, hogy ez a dolog megvalósulhasson. Csak ebbe a típusú logikába tökéletesen rommá-erodálta már magát az ellenzék, kiürítette az erőforrásait, a lelkesedését, a hitelességét, bármilyen ügyet, amit tudnak képviselni, és most is van, és mivel ennyire üres már a pálya, ezért ez teljesen természetszerűen tudta átvenni egy új szereplő, akiről megint csak szóval nehéz, én azért magáról, a Magyar Péterről nehezen beszélek, amit nehezen, egyrészt újat nem tudok mondani, már elég sok mindent elmondtak, szerintem nagyjából meg lehet közöttük találni
az értékes meg jó gondolatokat, ezért sok újat nem tudok hozzátenni, viszont azt a reményt, ami most az emberekben van, azt nagyon nem szívesen challenge-elem. Még akkor is, hogyha megvannak a magam szempontrendszerei ebben, most úgy érzem, hogy lélektanilag egyáltalán nem ott tart a magyar választói közösség, hogy ebben most tudjon foglalkozni. Neki most bármilyen ígéret jó, amelyik ígéretnek lehetséges, nem biztos, de akár csak lehet, komolyan vehető végkimenetele lehet ennek a rendszernek a leváltása. Valami olyasmit mondtál, hogy ideológiai versenyt nyert a Fidesz. Ez azért érdekes, mert a Fidesz mögött igazából konkrét ideológiát, és ez az ellenzékre is igazán nem látok egy ideje. Inkább egy ilyen identitásverseny van, bocsánat, nem identitás, egy ilyen élményverseny van. Tehát ez a fajta politikai morgálosodás, amit érzek, hogy egyrészt eleve identitások vannak, tehát ez a nem én vagyok a másik. Igen. És a Fidesz részéről meg hát nézd, reformkommunistákból lett Soros által kitartott balliberális, akkor még ugye ellenzék, 90-es évek eleje, 80-es évek vége, behúzták magukat a jobb középre, és amik most vannak, arra nem is találok szavakat. Tehát igazából az ideológiai megalapozottság nem tudom mennyire állja meg a helyét a Fidesz esetében. Nem lehet inkább egy élmény legyártás sem, mint egy konkrét ideológiai verseny? Ahhoz, hogy egy ideológia sikeres legyen, ahhoz nem kell konzekvenciát felmutatnia. Most egyébként mondhatjuk azt is, hogy a neoliberalizmus az ugyanúgy nem volt egy konzekvens ideológia, a neoliberalizmus az látszólag egyfajta kresszeként akart megjelenni az ideológiáknak, nem mint önálló értéküzenet, hanem mint egyfajta ilyen szabályrendszer arra, hogy az ideológiák hogyan tudnak egymás mellett jól együtt élni, ebben is sikeresen vitalizálva egy társadalmat. Amiben persze rettenetesen sok ellenmondás volt, mert valójában emögött a piac láthatatlan keze azért soha, az elég láthatóan belegyújt állandóan a kasszába, és mindig bizonyos helyekre vitte, és ez az ideológiai semlegesség is mindig eléggé határozottan bizonyos meggyőződések mentén tette le a voksát, amit egyébként teljesen joggal kér számon a mostani jobboldal, és ez senkit nem zavart, ez a fajta inkonzisztencia. Szerintem az emberek nem, vagy hogy mondjam, most nyilván ez egyfajta ilyen racionális, vagy mit tudom én, filozófiai, vagy elméleti diskurzusban ez egy ilyen fontos dolog. Én szerintem ez egy ilyen kritikus pontja annak, hogy egy emberrel szeretek a hosszú távon beszélgetni, vagy nem, hogy van-e következménye annak, amiben maradunk. Mert az a legrosszabb, amikor együtt jutunk valamire, hogy mit tudom én, alapvetően 2008 után a késői kapitalizmus az nem volt tovább folytatható úgy, ahogy előtte, és utána, amit egy hónapban találkozunk, és ugye ezt a vitát előről kezdjük, azt na mindegy. De hogy ezen a körön kívül az átlagos, tehát ezen kívül az, hogy egy ideológia össze-vissza váltogatja a maga készletét, az nem probléma, főleg ebbe a fajta posztmodern, ebben a fajta alapvetően szimbólumcserére épülő fogyasztói társadalomban alapvetően a szimbólumnak, mint médiaélménynek a szerepe nem az, hogy az igazság lettéteményese, hanem hogy az, hogy ő képes jelként működni. Teljesen mindegy, hogy ez a jel mit jelent, vagy mit nem jelent, ő a fény, amelyik sugároz, és ki tudja alakítani azt a fajta viszonyt, hogy én az identitásomat tudom belőle vételezni, ő pedig be tud zárni valamilyen exkluzív identitásba. Ugye elsősorban arról van szó, hogy exkluzív politikai identitások jöttek létre, amelyek a saját működésüket úgy próbálják meghatározni, hogy én vagyok a klub, én vagyok a kör, a szalon, vagy az elit, a kemény mag, az akármi, a privilegizált klub, a magyarok, az igazi magyarok, stb. Én definiálom azt, hogy ki lehet a klubnak a részese, és önmagában én ezt a fajta exkluzivitást árulom, hogy kint nagyon hideg van, kint hazárulók vannak, pedofil simogatók vannak, gyerekmegrontók vannak, családtönkretevők vannak, iszlám
saria törvényeket bevezetni kívánók vannak, vadkommunisták vannak, tehát hogy kim vannak ők a őrült vadak társasága, bent itt meg nyugi van, normalitás van, rend van, meleg van, fegyelem van, rend van, ötlet van, mint a stb. Ez maga az ajánlat. Teljesen mindegy, hogy onnantól kezdve, hogy ez az exkluzív identitáshoz tartozó, hogy itt két percenként más a szöveg. Hogy most a Fradit kell szeretni, azt mondom, 2 hét van az Újpest, ez teljesen lényegtelen, mert maga az élmény az az exkluzív közösséghez való tartozó. Érdekes. Hogyha a 90-es éveket nézzük, vagy a rendszerváltás utáni időszakot, te mennyire érzékelted azt, hogy a társadalomnak volt igénye egy konkrét politikai programra, egy meghatározott ideológiára, és mennyire érzed ezt relevánsnak ma, 2024-ben? Azért is kérdezem, hogy a konkrét programokkal álltak elő annak idején a pártok. Na most a Fidesz 2006-ban rakott le például utoljára programot az asztalra, utána fel csak egy mondatban, vagy egy SMS-be tudta besűríteni a saját mondani valóját. És hasonlót látok egyébként az ellenzéki pártok nagy részétől is. De igazából rendszeresen hallom azt az emberek részéről, hogy hát azért a szakmaiság fontos a tapasztalat, tudod, meg valamiféle ideológiai háttér, de mégis inkább azt látom, hogy az élményre hajt rá mindenki, és nem arra, hogy van egy konkrét meghatározott szaktudás, konkrét irányvonal, hanem amerre megyünk, be a vezető mutat, az a jó. Honnan ez a vakhit igazából? Nincsen vakhit, az van, hogy jelenleg a modern 21. századi ember inger idegrendszer olyan szinten van túlstimulálva, hogy ő a lehető legkisebb energiabefektetéssel szeretne érdeket érvényesíteni a politikában, kutya nem fog programot olvasni, és kutya nem fog szakpolitikai ügyek mentén utcára menni. Ez azért eléggé látszik. Hogyha nem tudod felépíteni azt most hirtelen az Occupy Wall Street jön mindig eszembe. Az Occupy Wall Street az egy olyan történet volt, az talán az első nagy interneten kirobbant kvázi forradalom, még a maga kis szalbalángszerűségével is, de azért mégiscsak egy nemzetközi esemény volt. Mégiscsak annak a generációnak, aki az internettől nagyon sokat várt, mint túltól, az első ilyen fénysugár volt, hogy megjelenik valami egészen új típusú társadalmi érdekérvényesítés, de ugye az azért volt erős, mert az egy olyan ügy meg üzenet volt, főleg a 2008 sokja után, ami abszolút meg tudta mozgatni az embereket. Teljesen nyilvánvaló, hogy ma bárki programokat, ha ír, akkor azért írja, hogy ezt el tudja mondani, hogy ezt megírta. Soha senki programok elmaradása miatt nem fogja a politikát számon kérni, mert alapvetően a politikától azt várja, hogy az ebben való foglalkozást azt vegye le tőle. A feladatot, hogy ebben foglalkozzon, azt vegye el tőle a modernkori embert, a modernkori dolgozót, a modernkori munkást, vagy nem tudom mi a helyes kifejezés, azt az embert, aki bemegy az irodájába fél 9-9-re dolgozni, ott van 4-5-ig, jó esetben, inkább tovább, estig kell a főnökével leveleznie és még ügyet intéznie, a munkának az egész stresszét viszi haza, nem tudja otthagyni a munkát 5-kor, egész nap ezen pörög az agya, közben lenne neki egy családja, meg házat építene, közben soha nem látott csatornán kapja az információkat, az internet elhozta neki, hogy 2 kattintással bármilyen típusú szórakoztató élményt elérjen, és el is várja tőle ez a kötelező szórakozás, mint kötelesség. Ez ugye bele is van indoktrinálva, milyen ember az, aki nem szórakozik, aki nem élvezi ezt a fajta fantasztikus ingeres túltöltést, tehát ezek mellett azt elvárni, hogy valaki napi szinten kövesse azt, hogy hogyan halad a Budapest zöldítése, mert meg lett ígérve, ez irreális. Persze hergelni lehet, és erről is szól a politika, hogy hergelünk, teljesen mindegy, hogy mi minden kapcsán, egy látszólagos ügy kapcsán felhergelünk valakit, hogy látod akkor, te lebetonoztad a várost, én meg ki akarok zöldíteni, stb. Ezért lett egyre élhetetlen a Budapest. Az utolsó ilyen igazi program mentén való
kampánnyal ugye a Puzsér Robi ment, a Sétáló Budapesttel, amilyen klasszikus ilyen típusú vállalás volt, egy ügy, és a mozgalom az elsősorban ügyhöz kapcsolódott, egy ügy, ami végigkövethető, de most azért, ha nagyon egymás szemében nézünk, akkor nyilvánvaló, hogy nem a Sétáló Budapest, mint program vonzotta azt a nem tudom hány százalék szavazót, amit a Robi szerzett, hanem a Puzsér Robert mindig a személyiség. Gondolod, mert egyébként az jó érvek és ellenérvek voltak ugye Tarlós, viszont Karácsony Gergely meg hát most nem megy abba, hogy egyébként korábban miket ígért, hogy ő nem lesz miniszterelnök előtt, aztán mégis lett. Ja. Ez a mindig kiérti magát, nem mindegy. Csak azt jutott eszembe, hogy amikor ti csináltatok ezt a Sétáló Budapest, volt ez Targonca túré, igen, azt hiszem 2 állomásos volt a te részvételeddel. Igen. És te hogy élted meg ezt az egészet? Mert az a lakossági debilitás, ami állat ezekből a videóból, és most főleg az újpestire gondolok, ahol te nem voltál ott, de gondolom láttad a best of-ot abból. Te azt hiszem az Oktogonnál, nem a Asztóriánál voltál ott, meg a Ferenciért tévénél. A Deákon. Az mennyire visel meg téged, hogy az emberek ennyire nem fogékonyak a szakmai politizálásra, meg arra, hogy ezeket a számukra elvont témákat, meg fogalmakat egyetembe akarják fogadni? Hát én nem hiszem, hogy én szakpolitizáltam volna. Én ott ilyen nagyon depressziós, egzisztencialista stand-upot csináltam valójában, meg egy picit próbáltam opponálni a Robit, úgyhogy nekem, hogy mondjam, én alapvetően azt gondolom, hogy van néhány dolog a világban, amit én szívesen elmondok. Aztán, hogyha emiatt még néha fel is engednek a színpadra, akkor ott is elmondhatom, akkor meg ott mondom el. Tehát úgy kb. Nekem ennyi volt ebbe az élményem. Az biztos volt, hogy ha én fölmegyek a Robi mellé egy ilyen típusú dologba, akkor biztos, hogy opponálni fogom. Tehát hogy az, vagy mást fogok csinálni, mert mindegy. De ilyen a viszonyunk, tehát hogy szerintem a Robi ugyanígy lenne ebben az egész dologgal. Hogy megkérnem arra, hogy azoknak mindegy, az albumomat jöjjön el promózni, az szinte biztos, hogy abban például mikrofon lenne a kezében, akkor vagy tök másról beszélne, vagy opponálná azt. Tehát ez ilyen, mi ezt a fajta akcionista attitűdöt csináltuk egymással, mindig nem volt ebben baj. Az embereknek a reakciói, vagy mit tudom én most nem akarok ilyen moral virtue signaling orgiába csapni, de figyelj, én kiszolgáltatott embereket látok. Tehát kiszolgáltatott, elfáradt, reménytelen, perspektívan élt. Tehát azok az emberek, akik ott odajöttek és üvöltöztek, ott nem az a kulcs, hogy milyen sötét vagy miért nem érted, hogy én milyen jókat tudok mondani, az Kierkegaardról, vagy mit tudom, hanem hogy az van, hogy jelenleg az a működés, ahogy ezt csináljuk, ez nagyon sok olyan embert kitermel, akinek tökre megy az idegrendszere, viszont korán beborul az alkoholizmusba, és érdemes lenne avval foglalkozni, hogy ebből ne legyen olyan nagyon-nagyon sok. Munkaerőt vesztünk, kreativitásra, mindegy csomó mindent vesztünk, meg egyébként is, mint baloldali emberke, én azért azt gondolom, hogy nekünk lennének ilyen nagy elvi vállalásaink is, mint szolidaritás, tehát hogy önmagában, hogyha én látok egy szétesett idegrendszerű embert, akkor talán az első kérdés az, hogy tudok-e segíteni, vagy hogyan kéne működtetni egy olyan világot, ahol neki jobb, meg több kitörési lehetősége van. Volna Gábornak volt egy felvetése az elmúlt pár évben erre az apa-komplexusos társadalom jelenségre. Ő úgy látja, hogy igazából már Ferenc József óta úgymond rá van szoktatva a magyar arra, hogy van egy jóságos apafigura, aki azért elég szigorú tud lenni, és ezt a cukorkorbács elvét gyakorolva vagy gyakoroltatva irányítja az embereket, leveszi a vállukról a terhet, én vagyok az, aki miatt nem kell aggódni, vagy én megharcolom helyetted is a forradalmat, meg a mindenkori polgárháborút, te csak bíz rám magad. És ez a Ferenc Józsefre, a Horthyra, a Kádárra és most Orbánra is nagyjából igaz. Te mennyire látod ezt a apa figura jelenséget egy relevánsnak? Hát az biztos, hogy a felettesénünk, vagy mit tudom én, tehát hogy most akkor hogy elvileg a felettesén szabályozná, vagy ő határozná meg azokat a szabályokat magunk számára, amikből levezetjük azt, hogy az ösztönényünket hogyan folytjuk le.
az azért ekkora challenge, tehát most ez egy tényleg nagyon speciális challenge. A challenge az én világomban, az én világnézetemben továbbra is ott kezdődik, hogy alapvetően 2008 végével eléggé szemmel láthatóan kiderült, hogy ez a típusú fogyasztói kapitalizmus, mint rend, ez az egész setup, így, hogy liberális ideológia, piacláthatatlan keze, ha baj van, nyiss egy éttermet, tehát hogy azért szeretik jobban a Biki Csunájt, mint Beethovent, mert az jobb, érted? Tehát, hogy tehát ez az egész ilyen nekem az egész 90-től a 2010-ig az életem arról szólt, hogy liberálisakkal vitatkoztam. Tehát tényleg elég PTSD-s is vagyok, állandóan szóval is hozom ezt az egészet. De igen, mert akkor mi nagyon-nagyon sokat de hogy azt látom, hogy az volt egy ilyen pont. Tehát addig volt egy rendszer, aminek láttad az ellenmondásait, meg láttad az igazságtalanságát, főleg Magyarországon. És akkor visszatérek arra, hogy a rendszerváltás kinek milyen ígéretet hozott. Ugye nekem az első csalódásom az volt, amikor rájöttem a magam komoly 14-5 éves fejével. Először elkezdtem először megtapasztaltam magam körül, hogy a rendszerváltás a legtöbb embernek, akit ismerek, nem a szabadságjogok kivívásáról szólt, hanem a fogyasztói javakhoz való hozzáférésről szólt. Ami én totál voltam tájolva. Én 89, nem a 90, mindegy, lényegtelen a 89-esen vagy a 90-esen voltam, azt hiszem 89-es volt a gumibot, és azon nem voltam, a következőn voltam, a március 15-én, ott együtt vonultam, gyerek voltam, tehát, és akkor az egy olyan világ volt, hogy akkor együtt vonultott mindenki, voltam az MDF-esekkel is vonultam, SZDSZ-esekkel is, mintha vonultam volna, mit tudom én, tehát, hogy, és bennem maradt ez a hatalmas lendület, ez a hatalmas vágy, egy tök őszinte vágya ennek az egész közösségnek, aki akkor ott volt. Ez nekem kb. Annyira sorsfordító élmény, mint mondjuk a fiatal fideszeseknek a várba tartott beszéd, vagy valamelyik. Tehát nekem kb. Ez az ilyen meghatározó élmény, hogy akkor most alapvetően a szabadságunkat visszanyerjük, meg a szuverenitásunkat, meg az önrendelkezésünket. Ez volt a vállalás, ez volt a ügy. Hát nyilván ez volt a naivitás. És akkor nagyon gyorsan az egész átfordult arra, hogy baszki, minden sokkal drágább lett. Nagyon gyorsan ide ment vissza az a dolog, amiben persze ott van az alapélmény is, hogy leraboltak minket. Tehát abban a pillanatban, hogy Magyarország elveszítette a gyengeségét, tehát neked biztos eszedbe fog jutni, hogy hívták azt az amerikai doktrinát, most nem fog eszembe jutni, amerikai doktrína volt, ami arról szólt, hogy hát át kell menni ezen a sok terápián, ezeken az átalakuló országoknak, ez ott Oroszországgal szemben is, és akkor hát ez persze úgy kell, hogy 77 millió McDonald's-ot építünk, és akkor bankok, meg banki kölcsönök, és sötörök, mindenki tudta nulladik ponttól, hogy ők is, tehát hogy alapvetően a szándék a értékes nemzeti vállalatok megszerzése, a ország szuverenitásának a meggyengítése, alapvetően stratégiai nyersanyag, ha van, akkor ahhoz hozzájutás, stb. És ez ott megtörtént, és megtörtént hirtelen ebben az országgal, hirtelen azt láttuk, hogy az összes gyár, ami értéket termelt, az bezárt, becsukott, átvette valaki, ezt nem gyártott semmit, soha többet, úgy dőltek ki emberek gyárak százaiból, hogy semmilyen más életkörülmény nem volt, és közben folyamatosan, hát igen, ez egy ilyen átalakulás, jó, hát hogy ment ez a borzasztó, könyörtelen attitűde ez az egész, tehát hogy közben, amikor az emberek csalódtak ebbe az egész dologba gyorsan, akkor azért ezt ne felejtsük, hogy nem csak arról volt szó, hogy ők nem a szabadságért csináltak, hanem Gorennyiért, ahogy én akkor éreztem, hanem azért az is benne volt, hogy közben tényleg átéltünk egy sokkot, ahol azt kellett folyamatosan hallgatni,
hogyha majd Geszti Péter szól már végre minden rádióból, akkor de marha jó lesz, és nem kell többé Schubert ötöst hallgatni, mert az milyen gáz volt, az de marha, akkor kiortatlan jó lesz, és közben az volt, hogy az emberek elszegényedtek, elvesztették a lehetőségeket, nagyon gyorsan kellett adaptálódniuk egy olyan szabadversenyes rendszerbe, ahol a lapok nagy része cinkelt volt, hiszen a régi hatalom 2,5 perc alatt átmentette a saját vagyonát, kapcsolati tőkét, 2,5 perc alatt kiprivatizálta magának és a haveroknak ezt az egészet, tehát eleve cinkelt lapokat tudtál belépni ebbe a történetbe, szóval nyilván azért ezeket a terheket visszük, és akkor valamennyire a kérdésedre is próbálva válaszolni, tehát hogy amikor azt mondjuk, hogy igen, apa figura mesét, azt kell látni, hogy alapvetően 90-ben erről semmi nem volt elmondva az embereknek, vagy nem sok. Tehát egyáltalán nem lett ez kommunikálva az embereknek, mondhatjuk azt, hogy nem tudták, nem látták, nem érezték, mit tudom én, de utána se lett. Tehát nem lett erre reflexió. Ez az egész egyébként át lett adva a szélsőjobbnak, elsősorban Csurkának, hogy ez kommunikálja ezt az egész dolgot, és gyakorlatilag egy jó ideig, most egyébként nem igaz természetesen, mert TGM is volt, meg még voltak erős baloldali emberek, és most teljesen mindegy, de azért alapvetően a legerősebben ezt az egész tematikát az a szélsőjobb kezdte el a Globkritet, meg a Kapkritet csinálni, megérvelni, és senki nem törődött ezek az emberek. Amikor egyébként Csurkától hallották, egyébként nem jó, hogy ide jönnek idegen bankok, és megpróbálják Magyarországot gyakorlatilag függőségbe hozni hitelekkel, akkor dönthettél, hogy most akkor vagy ezen elkezdesz gondolkodni, és akkor alapvetően a szélsőjobb most lesz a legtöbb haverod körébe, vagy az egészet így az egész, hogy nem beszélünk. Tehát, hogy full egyedül voltak az emberek ebben az egész probléma halmazza hagyva, és hogy nagyon gyorsan vissza 2008-ban bebukik ez az egész, ami még így tartotta ezt a akkor is rettetesen kamu állvázatot, ez így összedől, és főleg egyébként nem is a pénzügyi válság, hanem az, hogy ki kellett utána pengetni a pénzt a bankoknak. Tehát szerintem az ami iszonyatosan vállalhatatlanná tette az egészet, hogy egész ideig azt hallottad, hogy hát a láthatatlan kéz, meg ő azért a Merrill Lynch, mert ügyesebb, mint te, hamar olyan ügyes leszel, mint a Merrill Lynch, vagy te is leszel Merrill Lynch, és így tovább. Majd kiderült, hogy a Merrill Lynch rosszul játszott a táblán, nagyon rosszul játszott, nagyon bebukott, de hát ilyenkor úgy kifizetjük. És úgy, hogy emberek tömegei veszítik az állásukat, stb. Most nem azt mondom, hogy az emberek ezt így értik, vagy így követik, de az, hogy itt valami, tehát hogy ezt már nem lehet visszapakolni, ezt az ideológiai ízét ugyanúgy a helyére, hát vissza lehet csak leesni 2 perc alatt, az tök nyilvánvaló volt. És akkor keletkezett, akkor így megjelent egy ilyen új helyzet. És akkor egy ilyen helyzetben, most akkor egy picit Magyarországra koncentrálva, ha nem arról szólt volna a második világháború utáni történelmünk, hogy minden típusú baloldaliság tökéletesen le lett gyalulva, ugye, mert nálunk a Komcsiknak a volt ellenfele azok a baloldali, demokratikus baloldali, klassz, Rosa Luxemburgi értelembe vett baloldali típusú gondolkodók voltak, nyilván ők voltak a legnagyobb ellenfelek, ők egy autoriter, haveri kapitalizmust akartak, tervgazdasággal és mindenféle érdem ellen, egy kis minimaffiát nyilván, tehát ők letarolták az egészet, így nyomok. Hát most Rákosi is itt van, tehát így nullára, utána jött a rendszerváltás, így még jobban letaroltam, hogy most akarsz valóskodni, barátom, akkor kezdjük ezt a csodálatos a fogyasztói társadalmat, tehát úristen, hát a te hülye baromságaid, azok milyen cipőt csináltak, láttál te már ilyen cipőt? Na, tehát, hogy elindult, tehát, hogy totál nullára volt bármilyen ilyen típusú felvetés radírozva, és gyakorlatilag megint az történt, az emberek ott maradtak egyedül. Most ebben a térben lépett be ez a fajta, most nem tudom,
hogy illik őket hívni, állandóan akárhogy hívom, őket mindig kikérik maguknak, hogy ők nem is azok, de mondjuk hívjuk új konzervativizmusnak, majd nem tudom minek hívjuk ezt a fajta populista konzervativizmusnak, stb. Én a populizmust nem tartom szitokszónak, mindegy. De ez az új üzenet, a Trump, a Bolsonaro, az Erdogan, ez a fajta új alakzat. És nyilván vitte az egész bulit, mert egyedül volt, és akkor azt mondjuk, hogy apa figura, tehát arról van szó, hogy ezután a történet után ettől a társadalomtól elvárni, hogy ezt most egyedül maga oldja meg, miből? Hova menjen vissza? Mihez? Tehát én értem, hogy a vonal szerint apa figurára vágyik, de akkor lenne esélye, ha lenne nagybácsi figura, aki folyamatosan ellátna ahhoz muníció, hogy hogyan lehetne ebből a dologból kiszállni. De jelenleg az van, hogy van egy apa, és van egy másik csoport, aki azt mondja, hogy apa gonosz. Na most egy bántalmazott gyereket nyugodtan meg lehet kérdezni ilyen helyzetben, hogy van apa, aki így meg úgy viselkedik. Most nyilván kisgyereknél, ahol apa az Isten, meg apa a világ, meg apa az erkölcsi mérce, a gyereknek nincs arról fogalma, hogy jó vagy rossz apa. Apa lehet félelmetes, apa lehet fenyegető, apa lehet ilyen meg ilyen, de nincs ilyen abszolút morális ítélet, hogy apa jó vagy rossz. Egyfajta apakép van előtt. Igen, abszolút. Tehát, hogy van egy ilyen sztori, hogy ő csak ehhez tud viszonyulni, és azt tudja mondani, hogy ez most rossz volt, meg azt is tudja, hogy ez most úgy jó volt, de hogy és van még egy valaki, mondjuk, az anya, aki közli, hogy apa gáz, apa nagyon gáz. Most ez ebben a helyzetben egyáltalán nem segít egy gyereknek. Még nagyobb a bizonytalanság, mert ugye ha apa gáz, akkor még rosszabb a helyzet, mert az apa gáznak a feloldása csak akkor van, hogyha itt az alternatíva. Tehát, hogy alapvetően szerintem jók ezek az olvasatok, csak azt próbálom ebből mondani, hogy nem nagyon szeretem azt, amikor a magyar ideológia, vagy a magyar politikának a problémáinak mindig az a megoldás, hogy alapvetően a választó hülye, vagy elmebeteg, vagy gyerekes. Hát azt komolyan gondolom, hogy én soha nem lennék politikus, és nem mennék politikai pályára, de aki ide megy, az alapvetően népképviseletre szegődött. Tehát barátom, ez az anyag, hogy ezzel neked nincsen dolgod, vagy nincsen ügyed, vagy nem tudsz neki valamit mondani, csak azt, hogy nem jól csinálod, akkor valószínűleg nem ezt kéne csinálni. Tehát, ha jól vettem ki a szavaiból, te is azt láttad, hogy a 90-es évek eleje ez igazából a jóléti rendszerváltásnak az óhaja volt, semmit az ideológiai rendszerváltásnak az óhaja. Azért is kérdezem ezt, mert én azt láttam például, hogy még akkor nagyon gyerekként, hogy mit tudom, most ez egy hülye példa lesz, csak most ez jutott eszembe, hogy Újpesten volt kb. 2-3 mozi. Ebből azt hiszem legalább a Lux mozi, ez tényleg egy viszonylag színvonalas mozi volt, még úgy országos szinten is. Bejöttek a multiplex mozik, mindenki fikázta őket, hogy túl van sózva a pokol, túl hangos a mozi, és nem is azt a cukros üdítőt kapják, hanem ami szirupos lónyálat. De mégis mindenki visszament abba a moziba. Tehát volt egy ilyen Amerika fétis egyrészt az emberek részéről, hogy minden, ami amerikai, meg nyugati általában az jó. Másrészt meg ezek a klasszikus értelmevet népi dolgok, vagy ez a jó értelemben magyar konzervativizmusra elkezdett háttérbe sorolódni sok szempontból. És hát ha megnézed az első, nem mondok a nevét, mert itt gyors értelmet ott a Podmanicki és a nyugati pályaudvar között, meg előtte van nagyjából az épület, nem? Hát annak aztán tényleg nem egy gyors értelmet kéne kiszolgálnia. És azt hiszem a Fábri Sándor mesélte, aztán egy rokona átjött Magyarországra, Amerikából, és le volt döbbenve, hogy ez az épület miért ad otthon egy gyors étteremnek. Ilyet bankoknak szoktak általában odaadni. És Fábri ilyesmit fogalmazott, hogy mintha a magyarok, most nem mondom, hogy az emberekről beszélt elsősorban, inkább a vezetőkről, és nem is biztos, hogy szó szerint fogom idézni, de hogy a keletinél jobban szétrakjuk a lábunkat. És ez mintha a Szovjetunió felé is egyébként igaz lett volna. És a 90-es években is igaz volt talán nyugat felé. Te ezt hogy látod? Hát, nem hiszem, hogy nálunk ez erőteljesebb lett volna ez a dolog. Az, hogy a szabadság és a fogyasztói társadalom összekeveredett, azt megint nem mi csináltuk. Alapvetően az akkori
az akkori nyugati rendszer, ezt önmaga mondta. Hát önmagáról azt kívánta mondani, hogy én elsősorban azért vagyok jobb, mert nézd meg milyen a finom a hamburgerem, meg milyen jó a... Most én értem, hogy nem csak ezt, de ez volt a front. Ugye ez volt az, hogy ugye majd Coca-Colába feloldódik az iszlám, meg egyebek, tehát hogy ismerjük ezeket, tehát, hogy majd ez a fajta. Tehát, hogy maga a fogyasztás volt az ideológia, maga a fogyasztás volt az üzenet. Tehát, hogy szerintem egyáltalán nem az történt, hogy az emberek kivették belőle a új tornacipőt, és nem érdekelte őket annyira a szabadság. Nem ez volt a csomag, nem is így volt árulva a csomag. A csomag az volt, hogy mi azért vagyunk magasabb rendűek, mi azért vagyunk a nyertes uralkodó ideológia, és itt a lény. Nem azért, mert az embereknek több esélyt adunk a boldogulásra, a szabadságra, az önállóságra, az önálló gondolkodásra, a közérdekérvényesítésre, a normális élethez való viszonyra. Nem. Finomabb a csokink. Sokkal finomabb a csokink. Ugye ebben a hülye hidegháborús harcból, amikor a fegyverkezési verseny megnyerte, majdnem azt mondtam, hogy nyugat, hát az Egyesült Államok nyert itt bármit is ebbe a történetből. Mi meg ugye élveztük ezt a védőernyőt, és Európa soha nem látott jóléti állapotba került, és egyébként elég sok baloldali intézkedést is sikerült ennek a jólétnek köszönhetően vinni, amíg az amcsik bejátszották a meccset. Alapvetően ennek köszönhetünk itt bármit, ha nekünk is be kellett volna szállni, akkor az nem lett volna ennyire rózsás. Na mindegy. De hogy ez így keveredett össze az embereknél, és alapvetően amíg ezeket az értékeket nem állítjuk helyre, addig nem áll helyre sem, és válaszol gyorsan a kultúra rombolás is. Tehát ugye akkor én nagyon emlékszem, hogy rettentesen sok ilyen típusú vitám volt, és ez a mai napig tart, akkor indult el az a klasszikus vita, hogy azért nem Bartók megy a rádióba, hanem tudom én mi a Lagzi Lajcsi, mert azt többen hallgatják, és a hallgatottság, mint szabad versenyes eszmény igazolja ezt a dolgot. Tehát amit többet hallgatnak, az értékesebb, mint amit kevesebb. Ez a piac szabálya, ez az új. Mondtam, se kell, hogy én ezt rettenetesen, irdatlanul utolsó véremig gyűlölöm ezt a fajta sátánista, kultúraellenes bulit, aminek egyébként akkor az egyik legnagyobb hangadója természetesen a magyar liberális értelmiség volt, és az ezzel való opponálás az téged automatikusan berakott valamilyen szélső kategóriába, még voltak olyan szép körök abban az időszakban, amikor a Széchenyi könyvtárban tök jól lehetett ahol szórakozni, hogy ez tényleg egy ős múlt, hogy elmentem és levettem egy Eszterházy. Ja, mert ugye ezek a szabad polcok azok, hogy elő vannak, azt mindenki látja, és mivel betűrendben van, nagyjából mindenki tudja, mit vettem. Mert aki oda eleget jár, az nagyjából az, hogy hova ment, az tudja, hogy ott van, az mindegy. És ha levette egy Eszterházit, akkor a fele könyvtár az eldöntötte egy életre, hogy te nem vagy ember valójában. És akkor mondtam, hogy másnap levette egy Guillaume Nándort, vagy Márait, akkor ugyanez. Tehát, hogy ezek már így szépen le voltak rakva, de ott megtörtént az az ősbűn, amiből a konzervatív oldal mai napig nyeri az erejét, és egyébként ezügyben teljes joggal. Ott tényleg kultúra rombolás zajlott, és tényleg arról szólt a történet, hogy az űrgalmákat ennyien nézik, a Kosztolányit ennyien nézik, ergo űrgalmák megverte Kosztolányit. Most teszem hozzá, hogy én, akinek a világéletemben a legnagyobb ideológiai harcom a liberalizmussal szemben volt, nem a konzervativizmussal szemben volt. Mi ugye ezt próbáltuk opponálni
elmagyarázni ezt az egészet, megbuktatni ezt a fajta gondolatot. Valójában most nagyon nagyon hülyeségeket akarok mondani neked, akkor azt mondom, hogy én valószínűleg konzervatívokkal előbb-utóbb hangot találunk, mert az közös bennünk, hogy mondjuk azt gondoljuk, hogy Bartók, vagy Ligeti, vagy a Vérszilva sétány Berkenyei úton, meg a csodálatos utcák a Palota negyeden, ezek ilyen fontos dolgok. És én a felelősség oldaláról, én meg a haza oldaláról meg fogom fogni ezt a dolgot, és akkor mit talán? Aki totál elveszett nekem ez ügyben, az a liberális, aki azt mondja, hogy majd a piac dönt, és akkor, hogyha ide pláza, akkor az majd de jó lesz. Nem tudom, ennyire, nagyon eltereltem a témát, de talán adtam valami ezt tudsz. Nem, ez tök jó. Egyetlen probléma az, hogy feltettem az első-második kérdést, és már a 8-nál, meg 10-nél tartunk. De ez nem baj, ez tök jó. Érdekes viszont, amit így most beszélgettünk a 90-es évek elejéről, ugye volt ez a csalódás, hogy rájöttünk arra, hogy igazából a kapitalizmusnak ára van, meg ennek a jóléti társadalom óhajának is megvan az ára. Viszont furcsa módon nem egy harmadik utasság képződött meg az én véleményem szerint, hanem az emberek szemállaton inkább visszamentek a múltba, méghozzá egy ciklus alatt. Az MSZP gyakorlatilag épp beizzatta magát 90-ben a parlamentbe, aztán akkor gyakorlatilag a demokratikus kartával beemelték őket újra a politikai mainstreambe, ha úgy tetszik. Tudni megtízszerezték az erejüket 94-re. Tehát furcsa módon az volt, hogy az emberek azt mondták, hogy oké, csalódtunk a kapitalizmusban, mi nem ezt akartuk, kérjük vissza a 2 forintos kenyeret helyette inkább, és akkor jön vissza az MSZNP-nek az utódpártja. És nem ez a mi épes vonal erősödött meg elsősorban valamiért. Hát azért, mert az emberek a pszichén olyan konfliktusoknál, amiket nem tud megoldani, gyakran a regresszió devű dolgot csinálja, magyarul megpróbálja magát visszavinni egy olyan állapotba, amikor még nem volt ez a probléma. Hát ez történt. Olyan elképesztő elkeseredettség volt, hogy az utolsó biztos pontig mentek. Most a nagyon hülye példával, Elderinbe a betélesz egy olyan területre, ahol először, ahol nagyon nagyok a bosszok, akkor, és irdatlan para az egész, és nem tudsz ebből kijönnek, hogy nyilván vissza kell menned, visszamész az utolsó KH-ig, amíg még a nyugi volt. És hát ez volt ennek a KH-nak, a nyuginak a letéteményese volt Horn Gyula a végtelen lassú beszédével, abban az egész ex-komcsi attitűddel, amit ő hozott, ő pont ezt a fajta meg a szakértői ígéret. Igen, ezt az egész pudert, de nem senkit nem érdekelt, hogy szakértő. Ez a fajta megnyugtató, majd mi tudjuk elvtársak típusú A Kádár visszhangja. Ugye a Baudelaire sokat ír arról, meg a Mark Fisher, aztán bőven, meg a Derrida is, tehát hogy a vízhangok fontosabbak, mint a hangok, tehát a szellemhangok, a szellemek fontosabbak, mint az élők, akiknek a szellemét látjuk. Tehát a Horn Gyula valójában a Kádár szelleme volt, és mint a szellemségében erőteljesebb és hatékonyabb volt, mint az utolsó pillanataiban a Kádár. Viszont a harmadik utasság Magyarországon leginkább a pont által említett 2008-as időszak környékén keletkezett meg, vagy erősödött meg, hogyha én jól emlékszem erre az időszakra. Ugye, hogyha harmadik utas politikáról beszélünk, abban az időszakban inkább a Jobbik meg az LMP volt, amelyik így dominált, vagy legalábbis tudott valamiféle újabb alternatívát kínálni az MSZP, SZDSZ és a Fidesz-MDF vagy Fidesz-KDNP-hez képest. Mi neked a harmadik utasság? Na most a harmadik utasságot elég nehéz definiálni Magyarországon, mert itt a szocializmus is igazából minden volt, csak nem baloldaliság például. Viszont, hogyha a hazai politikai élethez képest mondom a harmadik utasságot, akkor mondjuk úgy, hogy minden, ami nem a 20. század. Hogyha ide akarom egyszerűsíteni az egészet. Ami ebből a szempontból közelített szerintem a harmadik utassághoz annak idején, alapból az, hogy egyébként ők ellenezték a NATO csatlakozást, például kritikusak voltak az EU-val, stb. Tehát nem ez a végtelen elfogultság volt egyik vagy másik irányban, hanem ez volt egyrészt, másrészt például az ő kommunikációban. Másrészt persze voltak ilyen elvetemű gondolatok is, mindegyik ilyen párt részéről, főleg a Csurka részéről, meg a Jobbik részéről annak idején.
De hát pont az ilyen szőnyeg alá söpört problémák azok, amik szerintem egy idő után előbújtak a társadalmon belül is. Hogy állandóan riogatták az embereket a náci veszéllyel, de hát igazából tök egy, hogy Csurkáról beszélünk, Bács-Fidi Annáról vagy bárkiről, sose jöttek ezek a nagy náci tömegek. És akkor megjelent a Jobbik meg a Magyar Gárda, már úgy voltak az emberek, hogy tudjátok mit? Akkor jöjjenek. És nézzük meg, hogy mi lesz ebből. És akkor biztos emlékszel, Jobbikot ilyen 1%-ra mérték 2009-ben, erre mennyit kaptak? 12-t, 3-at? Az azért nem a 1-2%-os hiba határ. Hát... Most kicsit nem tudom, válaszoltam. Nem, abszolút válaszoltam. Kicsit azért vagyok gondban, mert nekem a harmadik, tehát több dolog van a harmadik utassággal kapcsán a fejembe. Az egyik egy ilyen Mark Fischeriánus, alapvetően globalizáció, kapitalizmus kritikus, de demokrácia hívő, alapvetően progresszív, fenntartható, típusú valami. Meg hát nyilván van a jobbszélső jobboldali populizmus és annak a retorikája, amelyik számára a kapitalizmus kritika az valójában irdatlanul hívószó, mert mozgatja az embereket, de valójában a végső játék, amire alap ki van játszva, az antiszemitizmus, és előbb-utóbb mindig leesik ez a fajta lepel, hogy azért alapjába véve a sok világbankozás mögött azért valójában inkább úgy mondom, ez a fajta konspiratív logika megépítése van, ami mögött az a legtöbbször mégiscsak valami antiszemita sztori azért előbb-utóbb kiesik, amikor ügyesek, akkor nem esik ki nagyon. Ugye erről szól az egész modern szélsőjobboldaliság története, a Charlottesville, meg az egész teljes történet, hogy nehogy már megint elmondjátok, hogy mit gondolok, jó? Már annyiszor beszéltük, hogy egymásnak hallgatjuk. És ugye mindig, tehát ez termelődik újra. Ugye ez a fajta harmadik utasság, szóval mindegy, nagy itt a zavar. Szerintem a Jobbik azt tudta jól megfogni, hogy addigra már olyan irdatlan mennyiségű társadalmi feszültség volt vidéken, elsősorban a nagyon szegény roma magyar közösségek együttélésében, az már egy olyan szinten pattanásig feszült viszony volt, ahol már nincs közbiztonság, nincsen szociális ellátórendszer, nincsen oktatás, nincsen kitörési lehetőség, nincsen semmi, és mi azt gondoltuk ott addig, már úgy működött a politika, hogy 16 éve már hazudott semmit ezeknek a településeknek, hogy nyilván azáltal leegyszerűsítette ezt a problémát ezeken a helyeken nagyon egyszerű kérdésre, hogy cigánybűnözés. Egy bizonyos részben, szerintem. Szerintem ez az üzenet, ez rettenetesen betalált, mert végre valaki legalább egy létező jelenségre reflektál. De mellett egyébként a bankoknak a rablópolitikája, és ezért szerintem eléggé zászlóra volt tűzve annak idején a Jobbiknál. Igen, volt ilyen. Meg azért volt ugye az, hogy nemzeti kincseket tényleg őrizni kell, ápolni. Szóval ilyen értelemben azt gondolom, hogy a Jobbik persze ez vitathatatlan, hogy a cigánybűnözés, mint fogalom újra beemelése a köztudatba egyébként adott nekik egy bő 10%-ot szerintem annak idején. Persze. A nemzeti kincsek azt szerintem egyetért, tehát hogyha az a... Hát egyébként meg rohadt nem baj van nemzeti kincsekkel most akkor, tényleg, tehát hogy ha te egy ilyen típusú mozgalmat akarsz vezetni, ami alapvetően egy exkluzív identitásra épül, és azt mondja, hogy bizonyos bőrszín, meg bizonyos származás, meg bizonyos típusú kulturális hagyomány itt a jó és termel itt a ízét, és ezt kell őrizni, mert alapvetően ez a baj ezeknek a mozgalmaknak. Akkor rohadt nagy baj van, a magyar kultúrát megnézed, és 90%-ban nem ilyen emberek vannak benne. Állandóan van valami púpos, ilyen-olyan származású, ez meg meleg, ez meg németül beszél. Mert nyilván ahonnan engem érdekel, engem a kultúra megőrzése érdekel, ez egy érték, irdatlan nagy érték. Ez a magyar nyelv is csodálatos érték. És én innen szerveződöm. De valójában mindig azt látom, hogy ezeknek a mozgalmaknak legalábbis az indulásakor valójában ez a fedősztori.
A fontos történet, ami a szavazatot húzza, az, hogy mi vagyunk a legcsodálatosabb emberek itt az egész világon, extrém. Ráadásul mi megbűnhődtük már előre, ugye ez nagyon fontos a magyar identitásban, megbűnhődtek a múltos jövendőt, tehát mi előre, tehát nekünk a bónusz, gratis jármink, de nekünk Bianco csekkünk van, nekünk eleve kapásból valahogy minden járunk alapból, és mi meg vagyunk támadva. Ugye ez az alapállítás. És akkor lehet dönteni, hogy akkor akik megtámadtak minket, azok a bankok, a multinacionális cégek, belülről lesz meg minket az ellenség, a magyar politika kijátszotta ezért, és akkor tehát ez így szimptomatikus. Ugye van ez az állandó példa, hogy egy patológiásan féltékeny embernek, ha bekerül egy terápiába, akkor nem azt vizsgálod, hogy megcsalta el a felesége, hanem hogy hogyan tudod a patológikus féltékenység nevű problémáját kezelni. Visszatérve, igen, ebből sok minden igaz. Igen, Magyarországot lerabolták, igen, írtatlan, agresszív befolyási kísérletei jelentek meg mindenféle gazdasági szereplők, igen, a magyar kultúrát lecserélték egy használhatatlan gejlre, bármiféle ellenállás, vagy nem túl sok ellenállással. Ezek mindig az magyar társadalomon belül nagyon komoly társadalmi feszültségek vannak, amiket meg kellett volna megfelelni. Ez mindig az, csak a sztori, az nem erre ment ki. Ezért mondom, hogy azért nem tudom ezt komolyan venni, hogy mert nem ez volt a lényeg. Alapvetően arról volt szó, hogy van egy személyiségzavar, ami abból alakult ki, hogy van magamról egy idealizált, narcisztikus önképem, amihez kell egy külső ellenségkép, ami fenyegeti ezt, és meg tudom élni ezt a szorongást. Alapvetően ez az üzenet. Az, hogy mellesleg az ügyben igazuk volt, hogy az országot szétlopták, és egyébként ebbe a magyar politikai elit egy jelentős része együttműködött, persze, ez igaz. Ez igaz, csak nem fedi le azt, amire kiment a játék. Egyébként azért hangsúlyoztam ki azt, hogy a harmadik utasságot itt igazából magyar viszonylatban értem a harmadik utasságot. Viszont... Csak tudod, azért nehéz, mert ha most elkezdek bologatni, akkor tudom én hála Istennek egyáltalán nem ismerem a modern aktuálpolitikát, de biztos, hogy a mi hazánknak a hashtagjei között a mit talál első 20-ban benne van a harmadik. Hát egyébként nem mintha egyébként támogatnak a mi hazánknak a törekvéseit, de azért azt hozzá kell tennem, hogy túl azon, hogy vannak ilyen 2.0-ás üzenetek, ugye cigánybűnözés, visszatérő, stb. Azért mégiscsak ők voltak az egyetlen párt, akik például a kilakoltatást és a zászlójukra tűzték, mármint hogy ennek az egész végrehajtó maffiának ugye a leverését, és úgy állami kézbe kerül újra a végrehajtás például. És erről az ellenzéknek semmi mondani valója nem volt. És egyébként voltak ehhez hasonló kisebb-nagyobb megnyilvánulások a mi hazánk részéről, és amikor tudod, rendszeresen elkézik a torockaiékat azzal, hogy de ők csak cigányoznak, meg bubúznak, meg mit tudom én, igen, ez 40-50%-ban tényleg lefedi a politikájukat, de egyrészt írtak programot, ellentétben a többi párttal, vagy legalábbis valamit, amit legalább lehet forgatni és értelmezni, így is egy 88 oldal lett, ugye, pont 88. Igen, ez zseniális. Kis összekacsintás. De ugye rendszeresen lenézik a választóknak azt a részt, amelyik a mi hazánkat támogatja. És mindig azt mondják, hogy ja, persze, mert ilyen Covid-hiszt is vagy, mert utálod a cigányokat, meg a tudjuk kiket. És mindig elfelejtik azt, hogy egyébként az embereknek marhára elegük van abban, hogy tényleg nincs már jóformán magyar termék a polcokon, hogy nincs magyar mezőgazdaság, hogy gyakorlatilag ki vagyunk szolgáltatva teljes mértékben ennek a neoliberális gazdaságpolitikának, most Gyurcsány Orbán ide vagy oda. Hát rosszabb lett, hát ez ügyben jelentősen megbazáltak. Abszolút, csak ugye ezt a tendenciát láttam a Jobbik esetében is, ahol megjelentek, hogy na jöttek a cigánygyűlölők. Persze, de mellett azért volt más program is felfestve, és szerintem az emberek egy része már marhára elege volt abból, hogy állna le van nácizva csak azért, mert más gondol, mint a politikai mainstream. És amúgy
ezek szóba kerülnek, ezek az új jobboldali vagy szélsőjobboldali pártok, sokan pont ezt az aspektust nem akarják vizsgálni, hogy mi az a másik vonzerje ennek a pártnak, ami nem a cigányozásról, meg a buzizásról szól például. Hát ide meg az vezetett, hogy amikor először ezek a dolgok felmerültek, akkor nem az volt, hogy akkor gyere ide barátom, oké, akkor gyere, üljünk le ide, mondd el, hogy mi van a cigánybűnözéssel, oké, én meg elmondom, hogy ezek szociológiai jelenségek, drága szívem, és fogsz egy zsákfalut, elveszed tőle óvodát, iskolát, vonatot, buszt, nincs munkalehetőség 20 évig, generációs alkoholizmus van, ez van a kultúrában, segély van és és csak fehérek vannak benne, 30 év vagy gyere nézzük meg, hogy élnek, mi van velük, hoppá bűnöznek, no hát ma hát, de marha meglepő. Ezt a vitát senki nem volt hajlandó lejátszani velük. Az összes ilyen felvetésre az volt a válasz, hogy hát eddig és ne tovább, ne haragudj, én ezt kikérem magamnak, most föltartok egy Nietzsche-est, mert itt, tehát, nem, ez a borzasztó, pátoszos, ment ez az egész. A Csurka dolgozatnál pont ez volt. Az abszolút, tehát hogy nem az volt, hogy konfrontálok, szembe megyek, érvelek, szembesítek feldolgozó dolgokat, hanem ez a... Belül minden ember rózsaszín. Igen, meg... Mind Afrikából jöttünk, hát ez a szalomból való kizárás, ez a szemforgatás, ez a ne haragudj inkább átudnak a másik oldalra, mint ezt nemrég volt csak. De hogy ez ugyanezeket a mondatokat hallgatjuk 90 óta, nem ugye ezektől az emberektől, de ugyanez a retorikája. Ennek most már azért olyan túl sok szerepük nincs, meg már túl sok helyre nem mehetnek, de ez okozta az összes ilyesmit. És hogy nyilvánvalóan az a politikai közösség, aminek egy jelentős része menthető lett volna, aki nem amellett volt elkötelezve, hogy ő kifejezetten a cigányokat utálta, hanem amellett volt elkötelezve, hogy nagyon para, hogy az ő nagyanyját meg a nagynényét megtámadták bűnözők, és nem volt semmi segítség mellette. És hogyha valaki azt mondta volna, hogy barátom, neked igazad van, ez a bűnözői magatartás, ez nagyon gáz, és én meg fogom védeni a nagymamádat, mert nem érdemli meg. És ott vagyok. Ezeket az embereket meg lehet. Hogy mondjam? Ezeket az embereket át lehetett volna ide vinni, helyett át lettek tolva, így kényszerből át lettek tolva a szélsőjobbból, és később a Fidesz kedvére játszik avval a csúszkával, hogy mennyit akar ebből a táborból. Ha ilyen típusú emberek beszélnek, akkor egy kicsit többet tud húzni belőle, ha most egy picit, akkor meg kevesebb. De ennek abszolút ez az oka. Hát, abszolút ez az oka, hogy ez a fajta opponálás, hát most ilyen nagyon régi sztorik jutnak eszembe, elnézést kérek érte, de emlékszem, a Puzsér egyszer kifakadt a tőzsdére a szélsőközöttnek az egyik nagyon korai adásában. Bekerültünk a Magyar Narancs szület rovatba, a nettó hülyék között. De komolyan? Tehát, hogy nem az volt, de ebben az egészben az a vicc, hogy tényleg a nyugaton éppen tombolt ez a fajta kapitalizmus kritika. Abszolút elkezdett tombolni, tényleg. Zsizsek, meg a Fischer, meg a többi más, épp az volt a nagy sztár részéről. Most nem mintha mi erről tudtunk volna, vagy ez hatott volna. A Fogalmosról volt az egészen is ismertük ezt a fajta pályát. De azok az emberek, akik akkor a csúcsmenők voltak, meg a csúcsmenő helyeken olvastak, és csúcsmenő zenét hallgattak, és csúcsmenő ruhákba jártak, és csak a legmenőbb nyugati trendek. Erről totál le voltak maradva, hogy valójában sokkal menőbb, amit egyébként ott a Robi előadott, mint ez a fajta ilyen George W. János neokon, amiről nem tudtak sem, tehát ugye az nem állt nekik össze soha, hogy az Istenben lehet az, hogy minél durvábban liberális vagyok, annál durvábban a republikánus evangélikus konzervatívokkal kerülök hirtelen egy szobába. Hogy a túróban lehet az, hogy a nyelveken imádkozó tévécsatorna és az SZDSZ ilyen közel van egymásra? Hogy? Mert hát valójában a liberalizmus egyik
neoliberalizmus, mindenki értse úgy, hogy politikai, megvalósult politikai mozgalom. Egyik rejtett titka az volt, ami mögötte volt. És mögötte a George W. Bush volt, meg az amerikai imperializmus volt, meg a CIA-nek a folyamatos puccsai voltak, és így tovább, és így tovább. És most nyilván, amikor Oroszország megtámadott egy szuverén országot, akkor én magam ütöttem, vertem a legjobban ezeket a típusú érveléseket, hogy figyelj, hidd el, hogy elég jól tudom, hogy az amcsik miket követtek el, de most alapvetően ez semmilyen jogot nem ad, semmilyen legitimációját nem ad egy szuverén ország megtámadásának, de nem így jön ez a fajta legitimáció. De azért valamikor térjünk már vissza azért erre a témára is, tehát hogy én azt gondolom, hogy azért az sem baj, hogyha ezt egyszerűen rendesen megbeszéljük, azon az attitűdön kívül is, hogy hát az amcsik se jobbak semmivel. Mert ha ez lesz az attitűd, tehát hogyha az az attitűd, az amcsik nem jobbak semmivel, mint az oroszok, a kínaiak vagy a közel-kelet, akkor ebből nagyon gyorsan az lesz, hogy ezt ki is próbálhatjuk majd valamelyikkel. És ott majd kiderül a bőrünkön, hogy tényleg az oroszok tényleg ugyanolyanok-e, mint az amcsik, vagy a kínaiak egy kínai befolyási övezet alatt lenni rendesen. Nem csak így, hanem rendesen. Az tényleg olyan típusú-e, mint egy amerikai alatt lenni. És az a meggyőződésem, hogy nem. Olyat mondhatunk, hogy elképesztően gázon, amit Amerika elkövetett külpolitikai így meg ott. Aminek egyébként, bocsánat, csak hogy ebbe elkalandoztam, de hogy ennek az is lett a következménye, hogy ugye lett egy izolacionista fordulat, már Trump előtt bőven. Bár az Obamát is valójában emiatt az ígéret miatt akarták megválasztani, hogy ő fogja behozni ezt a fordulatot, hogy Amerika nem csinálja tovább ezt a fajta világ csendőre szerepet. Teszem hozzá, hogy légy csináljad, meg nagyon nagy baj lesz, hogyha minket nem csendőrködsz. Itt tovább nem. Tőlünk a fenevadakat csak a NATO mentjét, az amerikai hadsereg tudja, ez van. Ha itt valaki akar valamit, akkor csak őnála van ehhez bármi, ami meg tud minket védeni. Szóval jól lenne változtatni, és de alapvetően ennek lett ez a fajta izolaciós politika vége, hiszen az amerikaiaknak maguknak lett ebből elegük. Tehát, hogy mondjam, még következménye is lett a dolgnak. Tehát még az a történet sem igaz, hogy ennek nem lett következménye. Bocsánat. De igen, hogy vélekedsz erről az Európai Uniós hadsereg felállítási ötletről? Nagyon támogatom. Mérhetetlen és mélyen támogatom. Eszméletlen fontos lenne, hogy a világ egyik, hát ha jól értem, akkor a világ a második legerősebb gazdasági régiója az Egyesült Államok után, az Európai Unió, az képes legyen megvédeni a saját határait, függetlenségét és az embereiknek a szabadságát. Ez alapvető. Azt is gondolom, hogy a modern geopolitikai konfliktusok nagyon nagy részében ez a békegy csúcs, hogy effektíve éppen mit csinálnak a tankok. És itt azért nyilván a digitális hadviselés, a soft power, meg a informális hadviselés azok sokkal fontosabbak. Gyakorlatilag hivatalosan nem mondhatjuk ezt. Lisa Müller report, bár az összes állítást tartalmazza, de a következtetése nem az. De gyakorlatilag az oroszok választottak maguknak egy elnököt, ami azért egészen elképesztő csúcs teljesítmény, és azért rámutatta arra, hogy hiába Amerika messze a legerősebb katonai nagyhatalom, de egészen magasan, emellett ezek a dolgok azért ennyire fontosak lettek el egy modern geopolitikai konfliktusba, de nyilván azt gondolom, hogy Európának elemi érdeke megvédeni magát. Én egyébként alapvetően európai identitású vagyok, én azt gondolom, hogy az Amerikai Egyesült Államok az nem az én világom. Tehát, mint Európában, tehát azt gondolom egyébként Amerikában nagyon fiatal ország, nagyon fiatal, történelmileg nagyon fiatal. Mi meg itt már nem tudom, már nagyon öregek nem vagyunk egyébként, olyan nagy birodalmakat, de most elég öregek vagyunk, már egy dolgot láttunk. Alapvetően azt gondolom, hogy itt
ezekből az értékekből, mint hogy szuverenitás, meritokrácia, szolidaritás, egymás segítése, technológia, innováció, ezek azok az értékközösségek, amik mellett le tudom rakni a voksot. Visszavezve Magyarországra. Neked mik voltak az elvárásaid a rendszerváltás környékén, illetve van neked az ideális akkor még úgymond szűz szemmel a rendszerváltáson belül? És mi az, amit te, amikor megtapasztaltad, hogy egyébként mivel jár maga a kapitalizmus, hogy milyen alakult a politikai szintén Magyarországon, később neked mi lett az elvárásod? Tehát úgy is feltettem a kérdést, hogyan alakult át a te ideológiai tárházad a rendszerváltás utáni évtizedekben? Hát alapvetően... Tehát kérdésem még... Nyugodtan. A neved alapján nekem mindig az volt az érzésem, hogy a te családod alapvetően konzervatív beállítottságú volt. Tehát azért Bulcsú név nem volt annyira népszerű a rendszerváltás előtt, mint napjainkban szerintem. Tehát ha jól sejtem, akkor neked egy ilyen konzervatív bázisod volt otthonról, és ezt evolváltad később. Hát, ki tudja, hogy evolváltam, mert ki tudja, ez egy mármint, hogy fejlődés volt, vagy inkább csak változás. Minden esetre az biztos, hogy hát én a konzervatív hagyományokból jövök, és én magam is egyébként alapvetően konzervatív gondolatokkal, konzervatív ideológiai keretből néztem a világot jó sokáig. Nagyon sokáig. Alapvetően amit én hoztam az a nullponton, a 90-ben az volt, hogy jogok tekintetében SZDSZ. Tehát, hogy radikális liberalizmus, ami a jogokat illet. És egyébként ez úgy lesz továbbra is. Így vagyok. Ma kezdek már más gondolni, például a szólásszabadsággal kapcsolatban. Amiről egész életemben azt gondoltam, hogy elidegeníthetetlen, korlátlan jog kell, hogy legyen. Mindenre és minden körülmények között. Most már nem ezt gondolom. Minden. A lényegtelen. De hogy ez kb. Így indult. Alapvetően az volt a megélés, hogy itt az volt, hogy ezek a hülye barmok, ezek a szocialista barmok, akik ülnek fölöttünk, ezek a saját kis érdekközösségük mentén viszik a dolgokat, és azért a szabadságon kívül azért ilyen borzasztó rossz minden, mert ez a rossz kontraprodukció van, csak azért, mert ő politikai, ejtőernyős, azért ül ott, és persze nem ért hozzá, meg eleve egy tervet kell, és mindenki tudja, hogy kamu, és amikor ez felszabadul, akkor az egészet át fogja venni az érdem, a meritokrácia. És a versenytársadalom az ezt ígérte, vagy az abszolút úgy nézett ki, hogy az ez. Ennyi verseny, én ügyesen üzlet. És azok az emberek, akiket ismerek, akik akkoriban kezdtek vállalkozásokba, akik már egyébként 80-as évektől kezdve mindenféle formákon, csatornákon csak azt várták, hogy mikor szűnik meg az állami íz, és ők tolhassák a vállalkozásokat, ilyet, olyat, akik ezzelrel belementek, és 16-20 óráztak, és alig várták. Volt egy ilyen lendülete ennek a dolognak, és hirtelen volt is egy felfutásra is értek, és az első sikerek, meg az első komolyabb pénzt szerezni tudó emberek, akik a munkájukkal, az ügyességükkel, stb. Tehát ez az egész része a keret, tehát ez a rész, ez olyasmi volt, amire azt gondoltam, irdatlan nagy érték. A két sokkom, az első az volt, hogy az országot ért szociális katasztrófáknak semmilyen ellenkormányzáson nem volt. Nem. Az volt, hogy ez most lázas a beteg, hogy mert attól gyógyul meg. Én meg úgy éreztem, hogy drága állam, te ilyet nem csinálhatsz. Tehát ez nincsen a te jódban. És akkor talán a másik, az tényleg, és főleg én a kultúra oldaláról jövök, meg főleg akkor én egyetemista voltam, tehát nekem talán a kultúrál kapcsán, a művészet kapcsán tudok bármire reflektálni abból a korból, ami személyes.
Ugye a másik az a kereskedelmi tévé volt. Hogy akkor volt egy Sándor által vezetett Duna tévénk, ahol komoly művészfilmek voltak, meg komoly dokumentumfilmek voltak, meg mindenféle dolog volt, és lehetett nézni, meg nem nézni, de az egy értéktár volt, és akkor hirtelen megjelent az Örök Família Kft., az örök tehát az örök űrgazdák így uralkodott, és akárhányszor ez kiszorított valamit a kulturális térből, akkor mindig meg volt mondva, hogy kushagyjál, nem érted a világot, ez a jó, az a régiócska elavult. És én fiatalként abszolút antiprogresszív lettem ilyen ügyben, mert nekem a büdös érve senki nem fogja tudni elmagyarázni azt, hogy Ligeti Györgynél értékesebb a repülők. Tehát ez tuti, tehát ez nem fog beleférni a fejembe, tuti. És én azt gondoltam, hogy igenis lenne feladat. És ugyanez a feladat egyébként a Földdel, mint anyafölddel, mint Magyarország földterületével, meg természetes adottságaival, meg kulturális adottságaival, és kiadatlan szar volt nézni, hogy ez a város, ami tele volt erővel, hát ugye az underground 80-as években indult, Budapest egy erős, lüktető, underground, ellenkulturális valami volt, itt emberek ugyanazt a 10-15 helyet lehetett tudni, hova járnak a színészek, hova járnak az írók. Hát a Temesi Ferenc Pestet, aki olvastát, abban úgy nagyjából minden benne van, hogy ez hogyan nézett ki. Akkoriban, hogy az FMK-ban egymás mellett ült a Konrád György meg a Csurka, tehát hogy volt egyfajta kérdés, ez így elkezdett így erodálódni, így tűnt el ez az egész hajtóerő, hogy a város, hogy hirtelen úgy kerültünk be a külföldi tévéműsorban, volt valami riport, nem tudom már melyiken, hogy mennyi szexklub van. Budapest a szexklubok városa. És komolyan nem sírtam nyilván, de folytogatott a sírás. Budapest? Dehogy is! Hát Budapest a csodálatos építészetvárosa. Budapest az elképesztő utcák városa. Budapest a hangulatok városa. Budapest az egyetlen, Budapest a nagyon kevés olyan város valamelyik, ott vannak a második világháborús lebombázott félházak, ezt megnézheted a szemeddel. És csoda, és szép. És ott vannak a 45-ös golyónyomok, meg az 56-os golyónyomok. És meg tudom mutatni, hogy ez pisztolynyom, az meg gépkarabélynyom. Hát ezek csodák. Hát ezek csodák, Magyarországon fejlett villamos hálózata volt, fejlett trolli hálózata volt, nagy zöld közlekedés, hát meg volt minden, ez volt. Ez volt, és akkor jött ez a izé, hogy akkor szexshopok, meg amikor azt is barátomért mentem a Ferihegyre, és fogtam ilyen képeslapot, és ugye 3 dolog volt rajta, Balaton, Seg, Csöcs. Ezt üzött. Munkácsi ország, Bartók ország, Csontváros, tök minden. Érted? Egy Prága, ez minimálisan kevesebb, Prága inkább azt mondom, lényegesen kevesebb kulturális adottsággal meg tudta csinálni, mint Kafka városa. Mozart. Tehát érted? Fel tudta ezt építeni. Az tény, hogy nem a roncs turizmusra építeni Magyarországon, ugye, hogy menjen romkocsmáz, meg mit tudom én. A romkocsmáz gyönyörűen indult. Az is nagyon szépen indult. Az úgy nézett ki, hogy ez egy ilyen ellenkulturális dolog, és a magyar kreativitás a szétesett műemléket házakba létrehozott valami egyenlít. És ez alapvetően egy ellenkulturális állítás volt. Az ellenkultúra terepe akkor a elektronikus tánczene volt, meg a DJ-k voltak, meg egyébként a népzenének az akkori maradéka. Tehát, hogy most érted, az ősszimplában néha színvonalas koncertek voltak, meg az egy kulturális hely volt, azért mentél alapvetően, mert ezt a fajta élményt hordozta magába, és nyilván Berlinből idejöttek a szájat tátni. Tátani, hogy na ez az. És Budapest régen ilyen szempontból kulti, voltunk olyan erősek, hogy ide jártak még Bristolból is, még
nagy nevek is nézni, azt, hogy itt mi van. Elindult ez a fajta érdeklődés. Az, hogy ez 7,5 perc alatt lecseréltük akciós vodkára, és kiusztottuk ennek a maradékát is. Én Prágában jártam, pont azt tapasztaltam, hogy egyrészt van ez a Sex Machine Múzeum túra, akkor ott van az, hogy csöcsös, mit tudom én, hamutartó, tehát ott is van ez a szexualizált réteg, érted? És igazából ott is kétfajta turistát láttam. Az egyik az, amely tényleg azt a Franz Kafkai vonalat akarta volna megnézni és átélni, ha úgy tetszik, meg a sörkultúrát, nem a vederés, hanem a sörkultúrát. És ugyan Budapesten is megvolt, vagy talán még most is megvan azért az a kultúrturizmus, meg ez a roncsturizmus párhuzamosan. Sajnos inkább utóbbinak a javára billen. Nemrég voltam Prágában, és most hagyjuk hagyjuk az egész belváros. Én egy város belvárosában nagyon-nagyon ritkán, meg nehezen tudok bemenni, meg bírom rá magam arra, hogy bemenni. Nincs ott senki, turistát látom. Firenzéből mindent látsz, csak a Firenzét nem. Tehát Firenze a világ legszebb városa szerintem, elképesztő, fölfogható, olyan brutál épített kulturális hagyomány van, hogy egyszerűen befér az ember fejébe. Tehát, tényleg el lehet tölteni egy életet avval, hogy úristen ez az épület, úristen. Tehát nincs sosem vége. De nem látsz belőle semmit, ezt látom. Arra emlékszem, hogy milyen volt a kopasz kanadai előtt. Erre emlékszem Firenzéből majdnem. Na mindegy, csak azt akarom, hogy Prága külvárosáról beszélünk. Külváros, ki voltunk a francban. Az elején esetben miatt voltunk ki, tök mindegy. Ki voltunk a. És lementem, és ott volt egy élhető, árkádos kis közösség, amiben volt kávézó, sajtos, sonkás, szerepjáték volt, társasjáték volt, ezek egésznek volt egy közös placa, mondom a lényeget, ott emberek ültek, és ezeket a dolgokat csinálták, használták, jól érezték magukat benne. Ilyenkor fájdul meg a szívem igazán. A használt terek, a közösségi terek, nem azt akarom mondani, hogy Prága jobb, mint Budapest, nem érdekel, hogy jobb-e. Ne legyen jobb, legyünk mi a jobbak, azt akarom, hogy mi legyünk a jobbak, nem ez érdekel. Az érdekel, hogy totál eltűnt ez. Tehát, hogy ma úgy élünk, hogy a 13. kerületben van a munkahelyek, onnan elmész még a Kikába hazafelé, vagy az Obiba, megvenni a söntörgős bűndürgét, mert az nagyon kell még a izé mellé, a csúszdája mellé a gyereknek, és onnan elmész az erdélyi kecódba. És senki nem jár a utcákon, senki nem tárgyal a kávézókban, nem éljük ezt a város, hát a századforduló, már 20. századforduló. Budapest az erről szól. Nem akarok semmiféle múltat vissza, de az embereké volt ez a város. A kávéházakban ők voltak. Az zongora nekik szólt. A padra ők ültek. Az egész egy szellemváros, a körút egy szégyen. És nem azért, mert nem újítják fel, hanem mert nem él. Van rá igény egyébként erre a kulturális életre? Hát ez könnyű mindig mondani az embereknek, hogy nincs rá igényük, csak általában mindig kibúvás arról, hogy bárki csinálja valamit, ami mögött pénz van. Csak azt nem lehet tőlünk el, most zenész fogok magam hogy nem lehet tőlem egy zenész elvárni, mert éhen halok. Tehát én nekem soha 0 forint bevétel nem lesz Magyarországon egyetlen egy koncertben se, mert Magyarországon nagyon kevés olyan hely van, ami underground klubként működik, és el tud tartani egy 2 tagú formáció. Nem egy 8 tagú. Hát dehogy is, hogy? Tehát ezt mi nem tudjuk megugrani. Ez akkor fog megugródni, hogy Budapestben ilyen módon újra élet költözön, ha van erre központi szándék és központi pénz. És ezt az emberek örülik és támogatják. Egyébként a sétáló Budapest mint koncepció, tehát hogy elkezdek kitolni a autót a történetből, és azt mondom, hogy alapvetően nem érdekel, hogy mennyire rossz és kellemetlen neked, de nem az autóról fog szólni ez a történet, hanem a gyalogosokról. Az ilyen irányba mindenképpen egy jó koncepcionális lépés volt, hogy ez így kellett volna, vagy lehetett volna ügyesebb, mit tudom, azt szerintem az egy megvitatható kérdés. És ami az igényt látod erre a fiatal generáció részéről? Mert nyilván az öreg Kádár és a neokádárista generáció nem fog ebből igazából kilépni. Ezt az igényt meg kell teremteni. Tehát most komolyan, tehát, hogy
Felneveltünk egy generációt a mobiltelefonnal, interneten, soha nem látott közösségi médiában, instant élményekkel, és azt mondjuk, hogy miért nem teremted itt meg az élhető várat? Miért nem? Hát, ez nem, hogy mondjam, nem azt mondom, hogy nem az ő dolga, de nem nála van jó helyen a probléma. Azoknál van jó helyen ez a probléma, akik ezt látták. Akik tudják, hogy ez hogyan lehetne máshogy, de addig nem fogja lerakni a telefonját, amíg nincs egy valódi találkozási pont. Most mondok ilyet, nincs ez 100 mixátér, vagy 1000 mixátér Budapesten. Most nem, a mixátér marha nagy dolog lenne, előrész, de az, na, hát ez mégiscsak egy, oda néha, hogy valamilyen szinten egy találkozási pont. Hát addig ő hogy miért rakja le a telefonját? Hogy jobban nézhesse a villamoson a teljesen kilátástalan sorstársának az arcát, aki hullafáradtan döglődik haza a melóból. Visszavezek is a társadalomra. A 90-es években ez a szociális probléma, ami ugye előkerült a hajléktalansággal, leginkább még rengeteg más problémával együtt. Eléggé azt szülte az emberek részéről, hogy nem sorsközösséget vállaltak ezekkel az emberek, hanem sokkal inkább egy ilyen nekifeszülés volt jellemző. Nem akar dolgozni. Volt esetleg ebben valamiféle félelem az ő részükről szerinted, hogy valami van, hogyha én leszek a következők az utcára kerül, vagy esetleg ez annyira el volt rakva a tudatalattiba, hogy bele se gondolt az ember? Az is kérdezem ezt egyébként, mert most nem szeretem ezt a szót használni, egy egészségesebb társadalom, de esetleg olyan társadalmi immunreakció születhetett volna erre, hogy rohadjanak meg a politikusok, hogy ezt engedik, hogy nincs egy szociális háló, és nem a hajléktalant fikázzák meg büdös, meg amúgy is mélyfekszik ott, ahol én nem akarom látni. Miért nem a politikusokat kezdték el fikázni az emberek, és miért ebből a hajléktalant kezdték el odébb budosni, meg leönteni vízzel és benzinnal? Ja, de nagyon rövid ide játszottuk ezt az egész történetet. De azok az országok, akik ezt jobban értek, azok régen, sokkal régen óta csinálhatják ezt viszonylag háborítatlan. Úgy, hogy nem volt idegen ország katonai megszállása rajtunk, mint nálunk, és nem voltak egy teljesen hazug ideológiába beleerőltetve, ami erről szól, amiben egyébként benne volt az a Stahadov, meg úgy, hogy senki nem dolgozott. Nem igaz, most nyilván, csak hogy az alapvetés az volt, hogy van egy szabály, hogy itt nagyon munkaverseny van, és volt egy szabályról való szabály, hogy nem kell csinálni. Csak úgy kell tenni. Aztán volt egy csomó olyan kattant, mint az apám, meg még nagyon sok millió mások, aki meg komolyan vett a dolgot és dolgozott. Tehát a Szolzsenyicin csodálatosan leírja a Gulág szövetcsoport, de az hal meg, aki dolgozott. Tehát, hogy az, aki komolyan vette, hogy akkor most ő tényleg követte, az meg is hal 2 év múlva. Úgy van kitalálva a rendszer, hogy arra a tudásra épít, hogy úgyse fog dolgozni. Ha megteheti, abban másodpercben nem dolgozik, és úgy túl lehet élni valamennyire, valameddig. Na mindegy, szóval, hogy ezt nem lehet, megint az van, hogy azt már láttuk az első sikeres vállalkozók. És tudtuk róluk, hogy a jelentős része tényleg siker. Tényleg a maga jogán az. Mert ő kitalálta, hogy innen veszi a ruhát, és ott adja tovább. És ügyesen, meg jót vett, meg jól csinálta, és kialakult ez a fajta kapitalista gő. Hogy és most honnan raktak, vagy tehát hogy mondjam, tehát nem tudtuk azt akkor még összerakni, nem tudom én. A legtöbb, tehát az, hogy alapvetően vannak szisztematikus dolgok emögött, amik ezt a játékot ide-oda cinkelgetik, ami aztán, bocs, hogy mindig ide térek vissza, de 2008-ban az a generáció, aki akkor elindult, és egyébként jellemzően kis és mikrovállalkozó szinten maradt, és jó nekünk, tehát hogy meg kell érteni, hogy nem az a természetes növekedése a cégeknek, hogy mindig multi lesz, meg nagy cég, nagy vállalat, meg nagy izé, ez burjázás, ez vírusosodás.
Nagyon kevés olyan nagyvállalat van, aki képes fenntarthatóan, nem a földszennyezésvel, nem rabszolgamunkával bármit előállítani. Challenge, hogy mondjatok egy ilyet. Én nem ismerek, majd szóljatok. De hogy ez egy tök jó működés volt, hogy ő, most maradjunk ennél a ruhakereskedőnek, jó? Hogy végig ezt viszi, ezt vitte, ügyesen, jól szolgálta, aki minőséget tudott adni, alternatívája tudott lenni még a plázáknak is, amit már kifejezetten ellene építettek, stb. Szóval tudta venni. Persze mindig ugye jött az ilyen válság, olyan válság, orosz válság, olajválság, ilyen, meg mindig ott van ilyen válság. Azt ugye nyilván akkor be kellett rakni egy kis hitelt a történetnek, hogy már nem lehetett tovább finanszírozni. Amúgy de alapvetően ment a dolog. Jött 2008. Mit csináltak? Hát baj van, hát 10 éves volt egy ilyen, 6 éves volt egy ilyen, tudjuk, hogy mi van. Hitel, megyünk tovább, mert ugye fel kell tartani a játéknak kell maradni. Az egész év, mi van? Akkor megint felveszünk hitelt, mert vissza és jött 2009, még szarabb volt, és hirtelen az történt, nem tudták visszavásárolni magukat a játékba. Elvitte őket ez a történet, és hogy összeborult az egész. Ez nagyon gyakori történet. Nagyon gyakori, full kibeszéltlen történet. És ott aztán jöttek nagy tragédiák, öngyilkosságok, nagymama volt tudom én, 27. rokon is beborult, mert ő is készültünk az eső, és ugye itt mindig jön ez a nagy gőg. Tehát előbb beszéltem a kapitalista gőgről, most van ez a fajta, nem tudom, másik prosztón fogalmazó proletár nők, hogy na hát azok is basszák meg, mert ide jártak, meg oda jártak, meg a plazma tévé, meg a Merci-bezzek kellett típusú izé. Teszem hozzá, ez volt az élet. Tehát erre ment ki a játék, ugye? Tehát hova sincs bajom, aki egyébként vett Mercit, rakta föl. De a legtöbbje ráadásul nem is felelőtlen költő volt egyébként. És alapvetően nem az vitte el a bulit, hogy nagyobb Mercét vett magának. Ahogy egyébként a Vályi Pista, ezt már olyan jól többször elmagyarázta, hogyha figyelj, van egy havi 50 millió termelő vállalkozásod, akkor nem luxus venni egy 20 milliós autót. Tehát, na mindegy, tehát, hogy vannak ezek a fajta dühök, amik főleg a társadalom tehetetlenségéből fakadnak. Na mindegy, de nem ez vitte el őket, hanem nem tudták visszavenni magukat a buliba, mert egy olyan fekete hattyú jelenség jelent meg a gazdaságban, amiről előtte mindenki megesküdött, hogy nem lesz ilyen. Az volt a liberális doktrina, hogy itt fékek és szabályzók, nagyon finom, mechanikusan kitalált piacgazdasági rendszer, előre látjuk a vigyót. Jó, hát történt egy olyan dolog, amire senki nem számított, és most kapáltak nekem, barátok. Jó, persze, akik ezt az egész rendszert okozták, azokat persze visszavásároljuk a bulit. Tehát, hogy... Érzem valamiféle analógiát ezzel a 2008-as jelenségenek a pandémiával? Egyrészt a kibeszéletlenség miatt kérdezem ezt. Másrészt meg az, hogy mintha is igazán lett volna erre semmilyen konkrét válasz, és egyébként a jövőben se lenne erre konkrét válasz. Hát és egy kicsit, megint csak egy nagyon szűk dolgot fogok tudni megfogni ebből. De ugye a pandémia az azért lett volna Magyarországon egy óriási lehetőség, mert a magyar alapvető munkavállaló, munkaadó viszony, ami alapvetően egy 19. századi szőlői üzem logikájára épült, klokkoljál be 8-kor, azt menj el 1-kor, ez a típusú nagyon-nagyon nem hatékony túlóramánia, fizetetlen természetesen évben vagy 2 éve, vagy 8 év. Nagyon sok helyen dolgoztam már életemben, mindig ment ez az olimpia, ki hányig, meg mikor, meg ki van még szombaton is, meg már hajnalban is, meg még ilyen fél háromkor, tehát ez a fajta ez. De ennek a főszervező elve mindig is a irodába beérkezés, meg a hova mész, meg miért nem jöttél be típusú dolog volt, ami egy teljesen ostoba, nem hatékony működés rejtett, ahol a munka álcázása, demonstrálása a lényeg és nem a hatékonyság. Amiben egy csomó ország, főleg nyugaton már sokkal előrébb járt. És jött ez a pandémia, rákényszerítette az egész rendszerre a változást.
kiderült, hogy olyan nagyon nem esett össze a rendszer, gazdaságilag. Én akkoriban dolgoztam egy informatikai cégnél, el tudom mondani, nem volt SMS-sértés abban az időszakban. Tehát, hogy a rendszereknek a rendelkezésre állása nem változott. De attól, hogy mindenki elment és otthonról üzemeltette tovább a cég ezeket a dolgokat. Tehát, hogy ügyfél oldali élményben nem éreztél semmit. Tehát kiderült erről a dologról, hogy működött. És nekem az volt egészen elképesztő, hogy milyen rettenetesen gyorsan visszaadtuk ezeket a dolgokat. Hogy mennyire gyorsan visszaálltunk erre. És nem volt olyan nagyon nagy küzdés ez, amit kevert munkorát, vagy ez az az. Legtöbb helyen visszaállt az egész, mint a Michel történt fel. Ez nekem az egyik legszomorúbb történetem ebbe az egészben. De szerintem most, tehát ez az egyik, amit tudok mondani, akkor a pandémia kapcsán most nyilván az, hogy generáció maradt egyedül magányosan, a szobájában zárva, hogy ennek egyébként milyen hatása volt arra, hogy a QAnon ekkorát tudott menni, mert szerintem volt, az biztos, hogy elmondhatója. Meg egyébként az, hogy ugye az utolsó ilyen típusú nagy világjárvány, ami ilyen típusú volt, az mondjuk a spanyolnál volt az első világháború végén, első világháború végén. Ugye V-söpart az egészen borzasztó volt, ott is volt maszk, ott is volt social distancing, minden túló volt, az nagyjából. De hát borzasztó volt, és ugye nem találtunk először, hanem csak eltűntek az egész történetből. Most pedig viszonylag gyorsan tudtunk erre technológiailag reagálni. És lehet ezt challenge-elni, itt tudtam, hogy reagáltunk gyorsan, és nagyon gyors technológiai megoldást adtunk arra. Úgyhogy ez előzetesen nekem, most lehet, hogy hülyeséget mondtak, de nekem azt mondták, hogy 3-5 évvel a leggyorsabb forgatókönyv, hogy a gyógyszeripar fel tudjon pörögni egy ilyen típusú innovációt. Hát ez egy elképesztő sikertörténet, ez egy igazi nagy sikertörténet. Ezt utoljára, amikor 100 évvel előtte ugyanebbe a sztoriba belefutottunk, nem tudtuk megúrani. És most ennyivel több embert tudtunk megmenteni, és abszolút nem tudtunk ehhez kapcsolni. Csak mindennek erre a szimulákumára, a különböző konspirációs teóriákra és erre az egészre, hogy akkor most miért nem mehet a kocsmába, a Feri már olyan régóta szeretne menni, és akkor most miért vannak az ő jogai korlátozva, és én értem, és biztos ostobák voltak a kormányok, túl bürokratikusak, túl szabályoztak mindent. Én értem. A történet az, volt egy világjárvány, amikor utoljára ilyen volt, a sokkal csúnyább volt, több áldozatot szedett, mint az első világháború maga. Most volt egy ilyen történet, és az emberiség összefogott együtt, és az összes hülyeségével együtt sokkal jobban megoldottuk, mint előtte, és ez egy sikertörténet. De ezekhez már nincs hozzáférésük, nincs egy közösségi élmény. Meg nem is kreált kohéziós élményt egyébként. Semmi. Nulla. Még az elején, ami még volt, a tapsolgatás a nővéreknek, ami vicces, de hát a közösségi élmények ilyenek. Viccesek, banálisak, a meccsre járás is vicces, meg banálisak, a koncertre járás is. De ez ilyen, hát ez kell. De hát aztán a végére már sem. Hát csak illetve volna futni az egészet tényleg egy olyan élményre is, hogy összefogott a világ, ez igazából egy elég jó példa is lehetett volna, akár uniós szinten, akár globálisan. És eljött meg felerősödtek inkább ezek ahogy te fogalmaztad, a QAnon hívőknek a tábora, a vakcina, én nem is tudom, szkeptikusok, tagadók, ilyen olyanok tudod. De ugyanakkor meg le is játszottak egy csomóan, például ez a korrupciós botrány, ami volt ugye. És egyszerűen most sikerült annyira elinflálni az egészet, hogy ebből az egészből, ami lehetett mondani egy kohéziós élmény, helyett igazából tovább szabdalta a társadalmat. Én nem tudom, az emberek miért nem nyugszanak meg egy korrupciós botránytól. Én megtudom, hogy valaki létrehozott valaki csinált egy lámpát,
amire most nagyon szükségünk van, mert sötét van. És ezért egyébként titokba elrakott ennyit, meg megnyugszom. Azt gondolom, hogy ez egy sokkal jobb dolog, mint a mögötte lévő konspirációs teória. Itt mindent értek. Emberek, pénzmotiváltak, önzők, kapzsik, mindent értek. A lámpa működik? Jó van, király. Persze ültessük le, ha elkaptuk mézes gödöndeidet, persze ültessük le. És nyilván, ha elég magasan lesz, akkor nagyon nem fogjuk tudni leültetni. Persze, oldjuk meg, hogy aki nagyon magasan van, azt is könnyebben leültessük. Yes, ez egy közös ügy, csináljuk meg. De az amikor, hogy jó, de valójában nem csak azon, hogy elvette, hanem valójában az van, hogy a pantomiművészek összefogtak, hogy mindig sötét legyen, és azért, hogy ebben dehonatod. És egy kicsit megörülök, hogy figyelj, ebben semmi nem plastikus. Tehát ahhoz, hogy ez így működjön, az kéne, hogy egy amerikai QAnon, amerikai 4000 fős kormányhivatal, ha mindenki benne legyen. Ami kizárt dolog, drága barátom. Nincs az a logisztika, nincs az a szervezés képesség, ami ezt össze tudná hozni. Tehát, nem te látsz ilyen felháborodást az emberek részéről, hogyha korrupcióról van szó? Azért kérdezem, annak ilyen nokiás doboz botrány, az elég kiverte biztosítékot a társadalomba. Mondanom, hogy gyakorlatilag a konkrét szektorok mennek kézről kézre, meg vármegyék, mintha igazából nem is igazán fogná fel a társadalom a mértéke miatt sem. Igen, világos, csak látni kell, hogy most direkt nem fogom szimulákrumot újra 26-szor magamat is ugyanazt a hülyeséget mondani. Inkább úgy mondom, hogy reality TV politizálás van, valóságos politizálás van. A valóságos hős, mint szimbólum, mint jelenség, nem semmit, az maga az élmény. Én kiválasztom őt magamnak, enyém a VV Sanyika, én vele azonosultam, úgy alakult történelmileg, épp akkor kapcsolatban, és én most már VV Sanyi is vagyok örökre, és az élmény az, hogy én és a VV Sanyi ebben a paraszociális viszonyban vagyunk, én nézem VV Sanyit, és ettől kicsit olyan, mint a VV Sanyi is nézne engem, mert nyilván nem. És kialakul ez a sztori. És így innentől kezdve, ha ő lop, akkor egy kicsit nekem is van. Oké? Tök mindegy, hogy miénkből lop, ha ő lop, azt egy picit értünk lopja, vagy nekünk lopja. Mikor kialakult ez a fajta exkluzív identitás, ez rácsukódott erre a társadalomra, onnantól kezdve korrupciós botrányok ezen a körön belül nem lehet nyerni. Mert az lesz, hogy helyes, jó, helyes. Enyémet is nem van. Inkább nála legyen, mint ott ki legyen. És ez rettenetesen lassan esett le a ellenzék, hogy alapvetően nekik fel kéne tudni építeni a kapcsolódást ebben, vagy totálisan opponálni, és azt mondani, hogy én létrehozok egy másik ilyen identitást, és mi clash-elni fogunk egymással. De hát az nem, írtsd már meg, hogy az neked nem jó, ha ellopja. Tehát azt mondta, jó, értem, de nem vagyok hülye barátom, de te még csak hazudni se hazudtál nekem egy normálisat 20 éve. Ugye ez volt, amikor a legutóbbi választások előtt, nem tudom melyiken, amikor rájött néhány párt, pont az előbb jut eszembe, hogy ugye vidéken mennyire fontos lett volna foglalkozni. Hát igen, mert előtte az volt az előzmény, hogy a Szabolcsi faluban már hazudni se jártak le. Hogy én majd akkor beszereltetem neked a izet. Ő legalább ápolt egy viszony. És amikor ez a viszony kialakult, a viszony fontosabbá vált, mint hogy ki mit vitt el. Mert ugye közben a magyar társadalom nem hisz ebben a rendszerben egyáltalán. Nem hisz abban, hogy itt valahol lesz olyan rendszer, ami nem lop, és az övégből majd nem fog lopni, és igazságosan osztani, és segíteni fogja az ő felemelkedését. És most se hisz benne. Most is egy olyan figurát keres, aki alapvetően ismeri, hogy működik ez a kavarás, és ebben jól mozog, és az a csávok, aki már nagyon unok, az tudja, hogy hogyan kell kipöccinteni. De ez az egész nem arról szól, hogy ő neki legyen egy
És egyébként most könnyen lehet igazolva. Könnyen lehet, hogy tényleg ez a nulladik lépés. Én szerintem egyébként a nulladik lépés az orosz függőségről való leszakadás, mert alapvetően ez egy történelmi kérdés. Tehát most azok a dolgok, hogy ki mit lopott el, ezek 20-30 évig tartó kérdések. Az, hogy az ember melyik világrend befolyása alá kerül, azok 2-300 évig tartó történetek. Most ha ügyesen magunkra gyújtottuk a bolygót, akkor csak a felégés végéig tartó történet. De hogy ezeknek sokkal hosszú távú hatása, úgyhogy szerintem ez az egyetlen kérdés. Erre egyébként válaszolt is Magas Péter, hogy ő vége pártért, hogy én nyilván lefordítottam, hogy ugyanezt a fajta politikát akarja követni, most mindegy, teljesen. És szerinted a társadalmon belüli árok betemetésnek mi lenne a legjobb módja? Mi lenne ez a hídépítés, ami keresztül a magyar újra sorsközösséget tudna vállalni a magyarral? A naív válaszom, de az a vicces, hogy ebben hiszek egyébként. Tényleg ebben hiszek, azt meg lehet csinálni. Az, hogy amikor én beszélgetek egy konzervatívval, akkor megtalálni azt a fontot, hogy van egy közös ügyünk. A közös ügyünk ez a felelősség. Felelősek vagyunk ezért a földterületére, ennek a természeti, épített, kulturális vagyonáért, a nyelvéért, és azon kell dolgoznunk, hogy ez itt maradjon, ez tudjon fejlődni, és inspiráljon sokakat, és Széchenyi, akit imádok, az csodálatos, elképesztő történet. Semmelweis, elképesztő történet. Ez jusson el minél több emberhez, legyen egy jó megértésünk József Attiláról, ez sötörő, meg az egész, az erdélyi irodalom, a határon túli magyarok, tehát ez a fajta, egyébként a határon túli magyarok ügyénél nincsen klasszikusan liberális a ügy, klasszikus multikulturális ügy, hát mi más? Az egész akkori magyar liberális politika ott este el magát nálam örökre a kettős állampolgárságnál, ami a liberalizmus 1.0 első sor. Multikulturalitás, szeretnénk egy kisebbséget, meg szeretnénk jókat. És amikor ezután magyar ellenességgel vádolták őket, hát nagyon kíváncsi vagyok, ezt hogy lehet máshogy értelmezni, mint hogy kifejezetten magyar ellenesség miatt nem tudták ezt támogatni. Vagy hát ilyen szavazatlogika miért pont, hogy majd ide jönnek sem. Minden ezt hagyjuk is. Na, de a híd nekem az, hogyha ezzel az ideológiával beszélünk, akkor erről kezdjünk el beszélni, hogy ezek fontosak, és veled vagyok, és az igényed, hogy ezt ne söpörje el tömegszemét, ezt ne vegye át a helyét a autómosó, ilyenek, hanem hogy ez azért abban én veled vagyok, és abban mi küzdeni fogunk együtt. Hogy amikor eltérő nemi identitású, vagy társadalmi nemi identitású emberek vannak, az mellett te ugyanolyan macsóisztikus férfi maradhatsz, ha azt szeretnél, és abban hiszel, és azt szeretnéd képviselni, és ott leszek melletted, amikor te így szeretnéd csinálni. Ott leszek melletted, hogy yes. Cserébe meg kell ígérned, hogy amikor ül, akkor te is ott leszel mellettem. Cserébe meg kell ígérned, hogy amikor arról van szó, hogy szegénységpolitika, akkor nem kezdesz el cigánypolitikát csinálni belőle, mert nem tudunk kijönni ebből a gordiuszi csomóból. Egy problémával fogunk küzdeni, ahelyett a valódi problémával küzdeni. Hogyha nem kezdünk el integrációs politikát csinálni, akkor azok a csoportok, akiket kirekeztünk, azokat olyan helyzetbe hozzuk, hogy nem tudnak más csinálni, mint hogy frontálisan nekünk jönnek. Ha nem gondoljuk újra azt az egész dolgot, hogy mi lesz egy magyar gyári sori munkás jövője az életben, csak azért, mert nekünk leesett egy vaskos megbízás, amiből látjuk a következő 15 évet, és azt gondolom, hogy mindenki más egy picit lúzer, akkor nem fogjuk tudni ezeket a dolgokat. Ezeket a csomókat egy után nem tudjuk kibogozni, és egy idő után az ország vagy szétesik, vagy szétzilálódik, vagy szétzüllik,
vagy állandó belháborúba kezd, vagy folyamatosan szét lesz rabolva, permanens polgárháború lesz, és egyre rosszabb rezsimek fognak egyre rosszabb rezsimeket követni, és te is elveszítesz mindent. És akkor aztán tényleg bármilyen hordák majd átmennek rajtunk, és csinálják azt a lányoddal, amitől félsz, hogy fogják csinálni. És akkor aztán tényleg átjáróház lesz, és tényleg semmi nem marad, és senki nem fog emlékezni rá. Na, szóval hogy a hidak nekem ezek, hogy vannak közös vállalásaink, és viszont minden más terelés, abba könyörtelen vagyok. Tehát ahogy az előbb beszéltük, tehát amikor én azt látom, hogy a szegénységpolitikát, meg a zsákfalu politikát kijátszották egy rasszista kártyát, tehát ezt is közölni fogom, hogy tudom, hogy ezt csinálom, drága barátom. Nem fogom végignézni 27-szer, hogy úgy teszel, mintha nem cigányozni szeretnél, mert tudod, hogy itt el foglak kapni. De ha megtudom, hogy tényleg szegénységpolitikát akarsz, és meg akarod menteni a zsákfalut, ott vagyok. Gyere, csinálj! Ha bankozni akarsz, meg antimultizni akarsz, itt vagyok veled. De amikor érzem, hogy nem erre megy ki a történet, hanem valójában te zsidózni szeretnél, mert neked az illik bele, akkor nem fogom hagyni. De azt mondod, hogy nem, én tényleg arról beszélek, hogy rettenetesen fontos lenne, hogy Magyarországon ne legyen 3-4 multinacionális cégnek kiszolgáltatva, és Magyarországot ne lehessen 4-5 központból lelőni, lekapcsolni bármikor, és ennél sokkal szuverennebbnek kell lenni. Én azt gondolom, hogy ott vagyok veled. Azt is gondolom, teszem hozzá, hogy ezt szövetségi rendszerben lehet megcsinálni. Akinek ez az ügy tényleg fontos, hogy Magyarország területi, gazdasági szuverenitása az megmaradjon, az nem gondolkodhat másban, mint szövetségi rendszerben. És a legerősebb, legnyitottabb az összes hülyeségével együtt. Szövetségi rendszerben NATO el. Ezek az ebben a formában, vagy pedig egy továbbfejlesztett formájában? Mert jelenleg az EU, mintha a krízis lenne. Persze, az EU krízisben van, persze, hogy abban van, esik kell, hülye is, hazudik is, Varoufakis meg kell hallgatni, mit csináltak a görögökkel. De hát nem az történt, hogy Magyarország a DN25-tel beszélget az EU-ba, és építünk egy erős, független, bürokrácia ellenes, ezt a fajta német banknyomást, ami a Merkel idejében volt, ezzel ellen opponáló szövetséget, és együtt képviselünk valamit, a kicsi országok, hanem beleestünk a nettó, nacionalista, tehát, hogy ugyanazt a kapitalizmus mindenki a saját nemzeti színű szalagjával megveszi, hazaviszi, itthon elmondtuk, hogy mekkorát harcolt, látjátok rajta a nemzeti színű szalagot, kint meg mindenkit megnyitottak, ide hoztam a bulit, nem? Most mit ugráltok? Ide jutott, gyáratok, nem? Hát itt azt csináltok, amit akartok, munkások, azt csinálsz velük, amit akarsz. Én magam fogom aláírni azt a törvényt, hogy kettébe is darabolhatott, ha megjól dolgozik. De ugye ez történt? Hát abszolút ez történt. Hát a 2008 után az egyik legfontosabb dolog, ami Európában megtörtént, ez is ilyen mantrám, és mindig ismétlem magam, de hogy rájött a kapitalizmus, vagy ez a fajta késő kapitalizmus, hogy úgy tudja újra csomagolni magát, hogy a nacionalizmusnak adja elő magát mindenhol. És ugye az egész buli gyorsan beálltak ilyen Trumpok mellé, meg ilyenek mellé, és elkezdtek mondani, hogy megvédjük Amerikát. Senki nem akarta megvédeni Amerikát, dehogy is. Ne hülyéskedjünk már. Senki. Újra akarták csomagolni az egészet, mert kiderült, hogy még jobban el lehet adni, amíg ráadásul az embereknek az is el van adva hozzá, hogy küzdenek ellene. Egyébként ez lett az Occupy Wall Street történet vége is egyébként, meg ez lett a zöld mozgalomnak is mindig a vége, hogy természetesen nem az a lényeg, hogy bezárjuk a rohadtul szennyező távol-keleti gyárat, amiről mindenki tudja, hogy miket követel, hanem az lett természetesen a vége, hogy a Starbucksra rájöttük, hogyha etikus
kávét akarsz inni, akkor 200 forint egy drágám. És akkor mindig ez lett a sztori vége. Búcsú, köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm. Megtisztelő. Fejezem a megtiszteltetés. Köszönöm. Önöknek köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a tartalom, kérem, hogy iratkozzanak fel a csatornákra. Minden jót!